Budapesttől 80 km távolságra vagyunk. Nógrád megyének a kis Dimbes-dombos Lankáin helyezkedik el a kastély. Egy 8 hektáros ősfás park veszi körül, különleges szubalpin klímán vagyunk, körülbelül egy órányi utazást jelent ez gépkocsival. Mi egy magánrehabilitációs intézmény vagyunk, ez azt jelenti, hogy a pácienseink saját maguk, vagy egészségbiztosításból, vagy egészségpénztárból tudják finanszírozni az itteni kezeléseiket és gyógykúráikat. A mozgásszervi rehabilitációs csomagunkat olyan pácienseknek ajánljuk, akik alapvetően krónikus mozgásszervi betegségekben szenvednek, és szeretnének ebben gyógyulni, illetve olyan pácienseknek, akik esetleg balesetet szenvedtek, vagy műtéten estek át, és az ezt követő rehabilitációt szeretnék kontrolláltan, orvosi felügyelettel, gyógytornászokkal, szakápolókkal megoldani. 42 szobás a ház, a szobáinknak nagy része speciálisan rehabilitációs ágyakkal felszerelt, kimondottan a gyógyítást elősegítő és nagyon kényelmes és pihentető alvást biztosítanak ezek az ágyak, illetve távirányító segítségével testre szabható az ágyaknak a beállítása, ezek speciálisan tényleg rehabilitációt szolgáló ágya. Kezelés során mindenkinek egyedileg a saját állapotához, esetéhez igazítjuk hozzá a terápiát. Ez azt jelenti, hogy egy elsődleges szakorvosi konzultáció során és a rendelkezésre álló leletek alapján állítjuk össze az egyedi terápiát. Ebben a gyógykúra csomagban napi 4 terápiás kezelést biztosítunk minden páciensnek, emellett rendelkezésükre áll a teljes wellness és fitness tér használata, amit szintén szakorvosi ajánlással lehet igénybe venni. Biztosítunk egy egészséges étkezést, ellátást és egy nagyon gyönyörű, gyógyulásra inspiráló környezetet itt a kastélyban és az azt körülvevő parkban.